Ha kriptózol és szeretsz utazni, maradj velem, mert fontos hírem van számodra. Sziasztok, Győri Péter vagyok, a Fireflies üzleti partnere. Ebben a videóban mesélek nektek röviden az FFT tokenről, ami a cég saját kriptovalutája, digitális valutája lesz. Miért is lesz különleges ez a kriptotoken? A cég összes szolgáltatásáért és termékért lehet vele fizetni, 100%-ban felhasználható, ergo van mögöttes értéke. Mivel értéke van, kereslet is lesz rá értelemszerűen, és ennek maximalizálására a cég így határozott. 1 milliárd darab lesz belőle összesen, ez bele lesz kódolva a blokkláncba. Ebből az 1 milliárd darabból elsősorban a Fireflies tagok részesedhetnek az április 4-én megnyíló elővásárlás során. Amint az elővásárlás lezárult, a cég integrálni fogja a portálon mind fizetőeszközt. Ergo úgy lépünk tőzsdére, hogy már van vásárlói értéke a tokennek. És hogy miért is tartom én ezt ekkora nagy durranásnak, és miért ösztönzök mindenkit arra, hogy vásároljon belőle minél többet? Hát pont ezért. 1 milliárd darab lesz belőle, égetési mechanizmusnak köszönhetően ez a mennyiség folyamatosan csökkenni fog, minden egyes tranzakciós költség 1%-a elég. Ergo eléri a cég azt, hogy a kereslet folyamatosan növekedni fog rá, viszont a kínálat folyamatosan csökken. Ezzel létrehoztak egy deflációs tokent. Ha szeretnél részt venni az elővásárlásban és érdekel a Fireflies, mint üzleti lehetőség, vedd fel velem a kapcsolatot, kövess be, lájkolj, kommentelj és beszélgessünk.